Egyes. Hé, mindenki! Én vagyok Mr. Wong. Én vagyok a büfé, úgy érzem, az én dolgom köszöntőt mondani az ifjú párra, és hogy beszéljek nektek Dolbittal, de úgy, mintha az apja lennék. Meg kell, hogy mondjam, nagyon, de nagyon furcsálom, hogy elvettél egy ilyen Latimot. Nem így értem, mikor kisfiú voltál, azt mondtad, egy nap megtalálom álmaim asszonyát. Aztán mit csináltál? Elvette egy gorillát. Viccelek, csak viccelek, nem ismered fel a viccet. Miért akarsz az esküvő balhét? Jogi, mielőtt szétlugom valakinek a szegét. Na jó. Amikor Dolby még kicsi volt, mindenhová pucélan szaladt. Mindig pucélan. Ekkora volt a fütyje, te, akkor itt egy szekertenyél, komolyan mondom, ismeritek őtet. Szekertenyél. Ez így volt. És egy nap a pataknál Dolby pucélan szaladgált, és egy mérges kígyó segbe harapta. Nagyon közel a lukhoz. Dolby elájult. Azt hittem meghalt. Nézte pulzusát. Még él. Oké, mondom. Muszáj csinálni valamit, csak azért, hogy megmentjük. Elkezdek gondolkodni. Vagy kiszívom mérget Dolby szegéből, vagy hagyom meghalni. Felelősség teljesen döntöttem. Azt mondtam, lófasz neki. Dolbytnak adni. Sok időnek kell eltenni, hogy fog mérget szívjon mások szegéből. Furcsa, titokzatos dolog történt Dolbyt. Noha a méleg még Dolbytban volt, nem halt meg. Dolbyt egyre előszebb lett. Ezért tudom, hogy legbelül Dolbyt nagyon elősz vagy. Elősz, mint egy haltos. Ezért mondom, hogy te mindenki túlélsz. Hát még. Ezért mondtam mindenkinek és Dolbytnak, kívánok nektek sok boldogságot és békét, és szeretetet, és sok banánt az új gorillának. Csak viccelek, Dolbytla és lassú szála.